Miért fekete a fekete lyuk? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon különleges fekete lyukakról fogunk beszélni. Olyanokról, amelyek talán nem is fekete színűek. Legalábbis nem abban az értelemben, ahogy azt megszoktuk. Kérlek, kísérj végig ezen a gondolatkísérleten, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. A fekete lyukak elnevezése első pillantásra félreérthetetlennek tűnik. Fekete, tehát nem látható, és lyuk, tehát valami hiányzik. És valóban, ez nem csak költői kép. A fekete lyuk azért fekete, mert az általa keltett gravitáció annyira intenzív, hogy még a fény sem tud kiszabadulni belőle. Ha egy foton, azaz egy fényrészecske, túl közel kerül az eseményhorizonthoz, nincs visszaút. Innen jön a név, a fény hiánya miatt látjuk sötétnek. De ez csak az optikai feketeség. Nem arról van szó, hogy valami feketére van festve, hanem hogy semmiféle információ, míg a fény sem képes elhagyni a horizonton túli régiót. Az eseményhorizont tehát nem egy fizikai felület, inkább egy határ, olyan, mint egy láthatatlan kerítés, amely mögött a téridő annyira meghajlik, hogy minden út befelé vezet. Olyan, mint egy lefelé fordított csúszda, amin ha elég közel mész a peremhez, már nem fogsz megállni. A klasszikus fekete lyukakat 3 tulajdonság jellemzi. A tömegük, a forgási sebességük, vagyis a spinnjük, és egy különleges tulajdonság, amit töltésnek nevezünk. Ezeket foglalja össze a fizikusok Noether tétele, amely szó szerint azt jelenti, hogy a fekete lyukaknak nincs hajuk. Vagyis bármilyen bonyolult rendszer omlik is össze fekete lyukká, az összes részletet elfelejti, kivéve ezt a 3 dolgot. Mintha minden emlékét elveszítené, és csak az maradna, mekkora vagy, milyen gyorsan forogsz, és van-e benned töltés. A tömeg a legfontosabb. Ez határozza meg, mekkora az eseményhorizont, vagyis mekkora az a régió, ahonnan már semmi sem tud elmenekülni. Egy 10-szeres naptömegű fekete lyuk esetén ez csak néhány 10 kilométer, míg a galaxisok közepén található szupernehéz fekete lyukaknál akár a naprendszer méretét is elérheti. A spin, vagyis a forgás sebessége is befolyásolja az alakját. Egy gyorsan forgó fekete lyuk nem gömbszerű, hanem lapult. Ráadásul a spin képes megrántani a téridőt is. Ezt nevezzük téridőhúzásnak. Ilyenkor a fekete lyuk körül még a téridő is örvényleni kezd, mint a víz a lefolyó körül. És akkor ott a töltés. Na, itt kezd bonyolódni a történet, de erről majd a következő fejezetben mesélek, mert lehet, hogy nem minden töltés egyenlő, és lehet, hogy nem minden fekete lyuk fekete. Legalábbis a kvantumfizika szemével nézve. Mit jelent az, hogy egy fekete lyuk színes? Egyáltalán mit keres szín egy olyan helyen, ahol még a fény sem tud kijutni? Amikor azt mondjuk, színes fekete lyuk, az első reakciót talán joggal ez lehet. Mi van? Hogyan lehet valami egyszerre fekete és színes? Hát nem pont az a lényeg, hogy semmilyen fény nem jön ki belőle. Igen, pontosan ez a lényeg, de most nem a látható színek világában kalandozunk, hanem a kvantumfizika egyik legizgalmasabb és legkevésbé intuitív bugyrában, a kvantumkromodinamikában, vagyis a részecskefizika színelméletében. Itt a szín nem azt jelenti, hogy piros, zöld vagy kék fény szóródik a fekete lyuk felszínéről. A szín a kvarkok töltésének egy különleges típusa, amit a fizikusok nem véletlenül neveztek el a látható színek alapján. 3 ilyen színtöltés létezik, piros, zöld és kék, valamint ezek ellentettjei, antipiros, antizöld és antikék. Ezekből állnak össze a kvarkok és gluonok, amelyek az anyag legkisebb, mégis legnagyobb erejű részei. Hogy értsük, mennyire más ez, mint az elektromos töltés, képzeljük el a következőt. Az elektromos töltés olyan, mintha valaki pozitív vagy negatív hangulatban lenne. Vagy vonz valamit, vagy taszít. A színtöltés viszont inkább olyan, mintha egy társasjátékban 3 karakterlépés lenne, és minden játékosnak valamilyen kombinációban kell játszania, hogy a játéktábla kiegyenlített maradjon.
Ez nem egy igen-nem típusú dolog, hanem egy háromszereplős tánc, ahol a harmónia az, ha a piros, zöld és kék együtt vannak, vagy legalább egy teljesen kiegyenlített ellentétükben. A kvantumkromodinamika, vagyis fonetikusan kvantumkromodinamika a fizika azon része, ami ezt a színjátékot szabályozza. Ez a törvénykönyv mondja meg, hogyan mozoghatnak, kapcsolódhatnak és szakadnak szét a kvarkok és gluonok. És itt jön a varázslat. Elméletileg bármelyik kvantumtöltés, ami egy alapvető erőhöz tartozik, például az elektromos töltés az elektromágnesességhez, vagy a színtöltés az erős kölcsönhatáshoz megjelenhet egy fekete lyukban is. Legalábbis a híres no hair, azaz nincs hajtétel szerint. Ez a tétel azt mondja, hogy egy fekete lyukat, bármennyire is vadul keletkezett, végül csak 3 dolog jellemez. A tönege, a spinnje és egy tetszőleges kvantumtöltés. Nem csak az elektromosra gondolhatunk itt. Akár színtöltést is tárolhat elvileg, vagyis a fekete lyuk lehet kvantumszínben színes. Olyan ez, mintha a fekete lyuk kvantumléptékben belülről világítana pirosan vagy zölden. Bár ezt soha nem látnánk. Persze ez még csak elmélet. A gyakorlatban sok minden útját állja annak, hogy egy fekete lyuk színessé váljon. Például az, hogy a színtöltés szinte sosem jelenik meg külön izoláltan. Mert, és ez a kulcs, a természet szinte mindenáron megpróbálja kiegyenlíteni ezeket a színeket. Egy piros kvark nem mászkálhat csak úgy egyedül az univerzumban, mert a természet automatikusan hozzácsapna elé egy zöldet, meg egy kéket, vagy legalább egy antipirosat. Ez a színkonfinement elve, erről azonban majd külön is beszélnünk kell. Most elég annyit megjegyezni, elméletileg igenis lehetséges egy színes fekete lyuk, ami kvantumkromodinamikai töltést hordoz. Egy olyan kozmikus objektum, amely nem csak a gravitációval játszik, hanem a kvantumszínek hegedű húrjait is pengeti. És ez nem költői kép, ez egy komolyan vett elméleti lehetőség, sőt, van rá kutatás, ami szerint ilyen fekete lyukak akár valóban létezhettek is az univerzum hajnalán. Létezhetnek színtöltéssel rendelkező fekete lyukak? Vagy ez már a tudományos fantasztikum határa? Ha eddig azt gondoltad, hogy a fekete lyukak már így is elég furák, akkor kapaszkodj meg. Van rá esély, hogy egyes fekete lyukak nem csak tömeget is spint tárolnak, hanem színt is. Nem úgy, ahogy egy festékes dobozban tárolnánk a pirosat meg a kéket, hanem kvantum színtöltés formájában. És ez nem science fiction, hanem kvantum kromodinamikai spekuláció, amit a fizika legkomolyabb elméletei is megengednek. Sőt, nem csak megengednek, néha szinte követelnek. Kezdjük az alapokkal. A híres no-hair-tétel, vagyis az a fizikai elv, amely szerint a fekete lyukakat 3 tulajdonság határozza meg. Tömeg, forgás és töltés. Az elektromos töltést már jól ismerjük, de nem ez az egyetlen fajta töltés a természetben. A kvantumvilágban többféle töltés is létezik, amelyek az egyes alapvető kölcsönhatásokhoz kapcsolódnak. Az elektromágneses erőhöz az elektromos töltés tartozik. Ezt ismerjük a legjobban, hiszen ez működteti az elemeket, a hajszárítót és a villámcsapást. A gyenge kölcsönhatáshoz különleges úgynevezett izoszpin jellegű töltések tartoznak, a gravitációhoz pedig az összes tömeg és energia forrása. De az erős kölcsönhatás az, ami a quarkokat összetartja, a színtöltés révén érvényesül. Ez az, ami a protonokat és neutronokat ragasztja össze a világegyetem szövetébe. A fizika szerint tehát elvileg létezhet olyan fekete lyuk, amely kvantumszíntöltéssel rendelkezik. Ilyenkor a fekete lyuk piros, zöld vagy kék lenne. Nem vizuálisan, hanem kvantumértelemben. Vajon hogyan keletkezhet egy ilyen furcsa lény? Nos, itt jön a csavar. A fekete lyukak a valóságban nem hajlamosak megtartani a töltésüket. Egy elektromosan töltött fekete lyuk például hamarosan semleges lesz, mert a környezetéből vonzani fogja az ellentétes töltéseket.
például a szabadon szálló elektronokat vagy protonokat. Ez olyan, mintha egy dörzspisztollyal feltöltött léggömböt azonnal a földre dobnánk. Gyorsan semlegesítődik. És ugyanez igaz a színtöltésre is. Csak sokkal durvábban. A színtöltés nem szeret egyedül lenni. A természet szinte hisztérikusan kerüli, hogy valami csak piros vagy antizöld legyen. Az erős kölcsönhatás egyik legsajátosabb jellemvonása az úgynevezett színkonfinement. Az a szabály, hogy izolált kvarkokat, vagyis színtöltéssel rendelkező részecskéket nem láthatunk soha. Egy kvark mindig más kvarkok társaságában jelenik meg, úgy, hogy a színek összeadva színtelenné, vagyis semlegessé váljanak. Egy proton például 3 kvarkból áll, egy piros, egy zöld és egy kék. Ezek 3 együtt alkotják a kvantum színsemlegességet. Egy mezon pedig egy kvark és egy antikvark párosítása, például piros és antipiros, ami szintén semleges. És itt jön a kérdés, ha a természet mindenáron kerüli a színes egyedüllétet, akkor egy fekete lyuk hogyan szedne össze kvantum színtöltést? Nos, normál körülmények között sehogy. Ahhoz, hogy egy fekete lyuk színessé váljon, valami rendkívüli dolognak kell történnie. Olyas valaminek, ami túl van a mostani világunk megszokott viszonyain. Például egy olyan korszakban, amikor a kvarkok még szabadon hetkedtek, mint egy jól nevelt madárraj. Ez pedig csak is az univerzum legelső pillanataiban volt lehetséges. A nagy boom után nem sokkal, amikor a hőmérséklet olyan őrületesen magas volt, hogy a kvarkokat semmi sem tartotta össze. Ezt a kort hívjuk quark-gluon-plazma korszaknak. És itt kezd igazán izgalmassá válni a kérdés, hogy mi van, ha akkor és ott színtöltéssel rendelkező fekete lyukak keletkeztek. Nem csillagokból, nem gázfelhőkből, hanem az univerzum legmélyebb kvantumtáncából. Erről mesélek majd a következő részben. Miért nem látunk magányos kvarkokat az univerzumban? És miért olyan nehéz egy fekete lyuknak színesnek maradnia? A fizika egyik legrejtélyesebb szabálya olyan, mint egy ráthatatlan társasjáték etikett. Egyedül nem játszhatsz. Legalábbis, ha kvark vagy. A kvarkok ugyanis mindig társas lények. Nem azért, mert barátkoznak, hanem mert a természet törvényei konkrétan megtiltják, hogy színtörtésüket egyedül mutogassák. Ezt a szabályt nevezzük színkonfinemnek, magyarul színbefogásnak. Ez az erős kölcsönhatás egyik legismertebb, mégis legnehezebben kísérletileg megfogható tulajdonsága. Azt mondja ki, hogy önálló, színes objektumok, például egy piros kvark, nem létezhetnek különállóan a természetben. Mindig úgy kell összerakni őket, hogy az összesített színtöltés semleges legyen. Ez hasonlít egyfajta kozmikus sakkjátszmához, ahol csak akkor engedélyezett a létés, ha a végső helyzet kiegyensúlyozott. Ha 3 kvark van, egy piros, egy zöld és egy kék, akkor az színtelen, vagyis engedélyezett. Ha csak egy piros kvark szaladgálna egyedül, az szabálytalan, és az univerzum nem engedi. Olyan ez, mintha a természet automatikusan visszahúzná a kezedet, amikor megszegnél egy kvantumszabályt. Ezért van az, hogy a kvarkokat mindig zárt rendszerekben látjuk. Protonokban, neutronokban vagy más hadronokban. Még a részecskegyorsítókban sem sikerült soha levadászni egyetlen szabadon szálló kvarkot sem. Ha szétszakítanánk egy ilyen rendszert, mondjuk 2 kvarkot próbálnánk eltávolítani egymástól, az erős kölcsönhatás annyira megerősödik, hogy inkább új kvark-antkvark párt hoz létre, semmint engedné, hogy a meglévő színtöltés elszabaduljon. Ez olyan, mintha a gumikötél, amivel 2 részecske össze van kötve, nem gyengülne, hanem egyre feszesebbé válna, ahogy húzod. És végül inkább szakad új kötéllel együtt, brutál erős. Na de mit jelent ez egy fekete lyuk szempontjából? Egy fekete lyuk normál környezetben jön létre, például egy összeomló csillag magjából, akkor az anyag, amit elnyel, más színtelen. A protonok, neutronok, atommagok mind-mind kvarkok zárt rendszerei,
amelyek nem hordoznak nyílt színtöltést. Ahogy a fekete lyuk ezeket beszippantja, nem gyűjt be semmilyen kvantumszínt, csak a tömeg növekszik, és esetleg a spin, de a szín marad színtelen. Ráadásul, ha valahogy mégis megpróbálna színtöltést megszerezni, azonnal jönne egy ellentétes színű részecske a környezetéből, ami kiegyenlítené. Az univerzum mindig ügyel arra, hogy a végén minden visszataláljon a semleges állapotba. Ezért nevezzük ezt az egészet konfinentnek. A színtöltés be van zárva, csak együtt létezhet, mint egy börtön, amiből nincs egyéni szökés. Ezért olyan nehéz egy fekete lyuknak színessé válnia, mert normál környezetben egyszerűen nincs elérhető színtöltés. Csak csomagban van, mint amikor a boltban nem vehetsz egyetlen szemszőlőt, csak egész fürtöt. Ha pedig mégis kiszedsz egy szemet, a többi azonnal rácsimpaszkodik és együtt jön. A színkonfinement tehát a fő oka annak, hogy a kvantumkromodinamikai töltéssel rendelkező fekete lyukak rendkívül ritkák, vagy talán ma már nem is léteznek. Ahhoz, hogy mégis legyenek, valami egészen mást kell keresnünk. Egy olyan korszakot, amikor még nem létezett színkonfinement, mert a kvarkok és gluonok szabadon úszkáltak, mint kis halak az ősóceánban. Ez a korszak a világegyetem hajnalában történt. Abban a pillanatban, amikor a fekete lyukak még nem csillagokból, hanem kvantumhabus forrongásból születtek. És bizony ezek lehettek legalább egy pillanatra az univerzum legszínesebb fekete lyukai. A történet innentől válik igazán kozmikus erejűvé. Mikor lehetett mégis színes fekete lyukakat létrehozni? Létezette olyan időszak, amikor a természet megszegte saját szabályait. Ahhoz, hogy megértsük, mikor válhatott valóra a színes fekete lyuk gondolata, vissza kell ugranunk az időben. Nem néhány száz évre, hanem egészen az ősrobbanás utáni első ezred másodpercekbe. Ez az az időszak, amikor a világegyetem még nem galaxisokból, csillagokból és bolygókból állt, hanem egy felfoghatatlanul forró, sűrű, kaotikus plazmából, amelyben a kvarkok és gluonok szabadon konszáltak. Ez volt a kvark-gluon plazma korszaka. Ebben a kozmikus üstben nem volt színkonfinement. Nem voltak protonok, neutronok, nem voltak atommagok. Csak kvarkok, gluonok és azok a bizonyos színtöltések szabadon, kontrollálatlanul, mint egy világra szabadult festékkészlet. A hőmérséklet ebben az időben több mint 10 billió Kelvin fölött volt. Olyan forró, hogy semmi sem maradhatott egyben. Minden szétvált, minden szabadon mozgott, és minden össze is ütközött minden mással. Most képzeld el ezt a fortyogó őslevest, ahol időnként egy-egy téridőpont egy kicsit sűrűbb, mint a többi. Ott picit több anyag gyűlik össze. Ez nem hiba, ez a kvantumfluktuációk normális következménye. Egy kis többlet, egy kis domborulat a téridőben. És mi történik, ha ez a domborulat elég sűrű lesz? Most az ottani anyag saját gravitációja miatt összeomlik, és fekete lyuk lesz belőle. Ezeket nevezzük primordiális fekete lyukaknak, vagyis ősi fekete lyukaknak, amelyek nem csillagok halálából születnek, hanem az univerzum kaotikus születése közben jönnek létre. És itt jön a varázslat. Ha ez a kis domborulat éppen egy olyan színes régióban jött létre, ahol például kicsit több volt a piros kvark, mint a zöld, akkor az újonnan keletkező fekete lyuk beszippanthatta ezt a kvantum színeltolódást. És ezzel meg is született a színes fekete lyuk. Persze ez nem volt mindennapos. Ahhoz, hogy ilyen fekete lyuk keletkezzen, több dolognak kellett egyszerre teljesülnie. Olyan korai időpontban kellett történnie, amikor még létezett szabad színtöltés. Az összeomló régiónak kicsinek kellett lennie, épp csak egy apró kvantumfolt, ahol a színeltolódás nem simult ki. És az új fekete lyuknak elég gyorsan kellett keletkeznie ahhoz, hogy megragadja ezt a többletet, mielőtt a természet kiegyenlítette volna.
Ez az időszak nagyjából a nagy boom utáni első 10 milliómod másodperc körül történt, fonetikusan 10⁻⁵ másodperc után. Ekkor még javában tombol a quark-gluon plazma, de már alakulnak ki azok a sűrűségingadozások, amikből fekete lyuk lehet. Ha ekkor valóban keletkeztek primordiális fekete lyukak, már pedig az elméletek szerint valószínűleg igen, akkor néhány közülük színtöltéssel is rendelkezhetett. Talán nem sok, talán csak egy-egy apró kvantumflatta, de ha mégis megtörtént, az örökre nyomot hagyhatott az univerzum szerkezetében, és nem csak elméletben. A kvantum színtöltéssel rendelkező fekete lyukak viselkedése más lenne, mint a semleges társaiké. Esetleg nyomot hagytak a gravitációs hullámok finom szerkezetében, vagy módosították az elemek arányát a világegyetem első perceiben, amikor a könnyű atommagok, a hidrogén, a hélium kialakultak. Egy biztos, ha valaha volt esély színes fekete lyukak születésére, az ott és akkor volt. Az ősrobbanás első watt pillanataiban, amikor az univerzum még nem ismerte a szabályokat, csak a lehetőségeket. És talán épp ekkor született meg az első kvantumszínt viselő gravitációs szörnyeteg, a kozmikus kaleidoszkóp legelső színes villanása. Mik azok a primordiális fekete lyukak, és hogyan jöhettek létre? Lehet, hogy ezek a sötét anyag titokzatos forrásai? Amikor az emberek fekete lyukakról beszélnek, a legtöbbször egy halott csillag képét idézik fel. Egy hatalmas, kihúnyt égi testet, ami saját súlya alatt összeroppan. Ez az elképzelés teljesen jogos, hiszen a legtöbb általunk ismert fekete lyuk valóban így keletkezik. Ezek az úgynevezett csillagtömegű fekete lyukak a nagy tömegű csillagok halálakor születnek meg, és tömegük általában 10-50-szerese a napénak. De van egy másik, sokkal titokzatosabb fajta is. Olyanok, amelyek nem csillagokból születtek, és nem is kapcsolódnak semmilyen klasszikus égitesthez. Ők az ősi testvérek, az univerzum legkorábbi pillanataiban létrejött struktúrák, a primordiális fekete lyukak, röviden ősi fekete lyukak. Ezeket nem a gravitációval küszködő csillagok hozzák létre, hanem maga a forrongó világegyetem. A nagy boom utáni első töredék másodpercben az anyag és energia olyan sűrű volt, hogy elég volt egy piciny sűrűségingadozás, egy apróbb domb az energiamezőn, és az már is összeomolhatott saját gravitációja alatt. És hogy milyen nagyok ezek az objektumok, bármekkorák lehettek, ez nem túlzás. A primordiális fekete lyukak tömege 1 grammnál is kisebb lehetett, vagy épp ellenkezőleg több százezer-szerese a napénak. Minden attól függ, hogy pontosan mikor keletkeztek. A világegyetem hajnalán az idő és a sűrűség között szoros kapcsolat volt. Minél korábban történt az összeomlás, annál kisebb és sűrűbb régió vált fekete lyukká. Ha például egy primordiális fekete lyuk a nagy boom utáni 10⁻21 másodperc környékén keletkezett, akkor tömege nagyjából egy közepes aszteroidáé lehet. Ha 10⁻16 másodperc után, akkor már egy kis holdé. Ez a tömegtartomány az aszteroidák és holdak közti skála. Azért érdekes, mert a sötét anyag egyik lehetséges forrása lehet. Tudjuk, hogy az univerzumban valami láthatatlan tömeg uralkodik. Ezt nevezzük sötét anyagnak. Nem bocsát ki fényt, nem nyel el fényt, de a gravitációján keresztül érzékeljük a jelenlétét. A galaxisok forgása, a gravitációs lencsézés, a kozmikus háttérsugárzás mind azt sugja, hogy rengeteg ilyen láthatatlan valami van, és bár sok elmélet született már, egyik sem bizonyított. A primordiális fekete lyukak azonban különleges helyzetben vannak. Ők nem idegenek. A fizikánkban nem kell új részecskét kitalálni hozzájuk, csak azt kell feltételezni, hogy az univerzum legkorábbi időszaka valóban produkált fekete lyukakat. Ha igen, és ezek pont a megfelelő tömegűek, akkor akár a sötét anyag teljes mennyiségét is magyarázhatnák. És van még egy izgalmas mellékszál. Ha ezek a fekete lyukak valóban ilyen korán keletkeztek, akkor volt esélyük arra is, hogy színtöltéssel szülessenek.
mert abban az időablakban a kvark-gluon plazma tombolása közepette még szabadon kószáltak a színes kvarkok és gluonok, és ha egy fekete lyuk egy ilyen színes zónába pottyant bele, akkor esély volt arra, hogy valóban színesen jöjjön világra. Persze nem minden primordiális fekete lyuk kapott ilyet ajándékba, sőt, a legtöbbjük túl nagy volt ahhoz, hogy egy ilyen mikroszkópikus színbuborékot bekebelezzen. Csak a legkisebbek, a néhány tonnásnál is kisebb példányok lehettek elég kicsik ahhoz, hogy passzoljanak egyetlen kvantumfluktuáció méretéhez. Ezek azok a példányok, amelyek talán ma már el is tűntek, de egy pillanatra léteztek, és ha léteztek, akkor ők lehettek az univerzum első színes fekete lyukai. Az ősi fekete lyukak tehát nem csak hogy létezhettek, de talán még most is közöttünk vannak, vagy Planck maradványként, vagy sötét anyagként, vagy egy olyan kozmikus rejtélyként, amely csak most kezdi el felfedni a színeit. Szó szerint. Létezhettek színes primordiális fekete lyukak. És ha igen, mi történt velük azóta? Most már tudjuk, a kvark-gluon plazma korában, az ősrobbanás utáni első villanások egyikében elméletileg lehetséges volt, hogy a sűrűségingadozások olyan apró, mégis sűrű régiókat hoztak létre, amelyekből fekete lyukak formálódtak. Ha ezek a régiók történetesen kvantumszíneltolódással rendelkeztek, vagyis több volt bennük például a piros kvark, mint a zöld, akkor az ott született fekete lyuk akár színtöltést is örökölhetett. De itt egy csavar. A legtöbb primordiális fekete lyuk, amely ebben az időablakban keletkezett, túl nagy volt. A méretük miatt egyetlen ilyen fekete lyuk eseményhorizontja túl kiterjedt volt ahhoz, hogy érzékelje egy apró kvantumszínfolt asszimetriáját. Olyan ez, mintha egy lapáttal próbálnánk megfogni egyetlen vízcseppet a tengerből. Egyszerűen túl nagy a szerszám, hogy észrevegye a kicsiny különbséget. A színtöltés tehát csak akkor ragadhatott bele egy fekete lyukba, ha az elég kicsi volt. Mennyire kicsi? Kisebb, mint 20 tonna. Igen, jól hallottad, egy olyan fekete lyuk, aminek a tömege egy teherautónyi, és ennek megfelelően az eseményhorizontja 10 000-szer kisebb, mint egy proton. Ez már nem asztrofizika, ez kvantumgravitációs mikrosebészet. Ha egy fekete lyuk ilyen kicsi volt, akkor az eseményhorizontja pont olyan méretű lehetett, mint egy tipikus kvantumszíningadozásé, és ha épp beleesett egy színtöbbletet tartalmazó régióba, akkor beleolvadt a kvantumszín, és megszületett a színes fekete lyuk. Sőt, nem csak, hogy megszületett, hanem akár extrém mértékű színtöltést is felhalmozhatott. Ilyenkor a belső színtöltés gravitációs ellenerőt fejt ki. Szó szerint elkezdi felfújni az eseményhorizontot. Ha ez az ellenerő elég nagy, akkor extrémális fekete lyuk jön létre. Olyan objektum, ahol a gravitációs húzás és a színtöltés taszítása szinte teljesen kiegyenlíti egymást. A határ ott van, hogy éppen még megmarad az eseményhorizont. De már a végtelenség teremén egyensúlyozunk. De van egy apró gond. A kis tömegű fekete lyukak nem örökéletűek. A Hawking sugárzás miatt ezek idővel elpárolognak. És minél kisebbek, annál gyorsabban. Egy 20 tonnás fekete lyuk például nem él tovább, mint egy 10 000 másodperc. Ami elsőre sem tűnik soknak, de ha tudjuk, hogy ezek a fekete lyukak 10⁻21 másodperc után keletkeztek, akkor ez az élettartam 100 billiószor hosszabb, mint maga az univerzum addigi teljes létezése. Ez azt jelenti, hogy ezek a színes fekete lyukak nem csak létrejöhettek, hanem elég ideig élhettek ahhoz, hogy kilépjenek a kvark-gluon plazma korszakából, és megérjék a következő nagy lépcsőt, a színkonfinement korszakát. Ez kulcsfontosságú, mert onnantól kezdve újra uralkodott a szigorú szabály, nincs többi szabad színtöltés, minden visszatér a hadronok világába. És itt jön egy különös lehetőség, ezek az apró színes fekete lyukak, túlélve a kvark-gluon korszakok,
Kvantumvákumból származó részecskefelhőkkel burkolódhattak körbe. Olyan virtuális kvarkokkal és gluonokkal, amelyek árnyékolták a bennük lévő színtöltést. Olyan ez, mintha egy erősen fűszeres ételre vastag tejfölréteget öntenénk. A tűz még ott van belül, de kívülről nem érzékelhető. Ez a kvantum árnyékolás talán azt is megakadályozta, hogy további ellentétes színtöltésű részecskéket vonzzanak be, vagyis megőrizhették a belső színüket anélkül, hogy kívülről lebuktak volna. És ha mindez így van, akkor ezek a színes fekete lyukak egyfajta kvantumbuborékként éltek túl a világegyetem legkaotikusabb pillanataiban, rövid ideig, de intenzíven. Talán már nem élnek ma, talán elpárologtak azóta. De ha igen, akkor valószínűleg ők voltak az univerzum első és egyetlen valóban színes lényei. Egy pillanatig villantak fel a kozmikus színpadon, majd eltűntek, mint a kvantumárnyék. És ki tudja, lehet, hogy mégis hagytak maguk után egy kis színnyomot a gravitáció hullámain. De erről majd később. Mi történik a fekete lyukakkal az idő múlásával? Hová lettek a színes fekete lyukak, ha tényleg léteztek? Elérkeztünk a történet egyik legkomorabb, de egyben leglegyőgözőbb fejezetéhez, a fekete lyukak halandóságához. Mert bármilyen öröknek is tűnnek ezek a gravitációs szörnyetegek, míg a fekete lyukak sem élnek örökké. Legalábbis, ha igazunk van Stephen Hawkingnak. A Hawking sugárzás, amit fonetikusan úgy mondanánk, Hawking sugárzás, egy kvantummechanikai jelenség, amely szerint minden fekete lyuk lassan párolog. Nem szó szerint gőzölök persze, hanem úgy, hogy az eseményhorizont közelében virtuális részecskepárok jönnek létre, és néha az egyik fél beleesik, a másik viszont elszabadul. Ennek az eredménye az, hogy a fekete lyuk energiát és így tömedet veszít. És minél kisebb a fekete lyuk, annál gyorsabban. Olyan ez, mint egy gyertya. A vékony gyertya gyorsan leég, a vastag tovább tart. Egy 20 tonnás fekete lyuk például egy 10 000 másodperc alatt teljesen elpárolog. Ez az idő épp elég volt arra, hogy a quark-gluon plazma világából átlépjen a szénkonfinement korába, de nem sokkal tovább. Ez a durva igazság. A legtöbb színes fekete lyuk már nincs köztünk, elpárologtak, szétestek, de, és ez nagyon fontos, amíg értek, rendkívül különleges körülményeket tehentettek. Olyan helyek lehettek, ahol a világegyetem megszegte a saját törvényeit. Mert bár kívülről már látszólag színtelennek tűntek, a kvantumvákum árnyékolása miatt belül továbbra is hordozhatták a kvantum színtöltést, és ezzel visszahatottak a környezetükre. Elképzelhető, hogy módosították a hadronok kialakulásának ütemét, vagy épp eltolták az elemek arányát a nagy bum utáni nukleoszintézis során. Ez volt az az időszak, amikor az első könnyű atommagok, például a hélium, a deutérium vagy a lítium kialakultak. Ha a színes fekete lyukak ott voltak, és közben még párologtak is, akkor finoman megzavarhatták ezt a kényes egyensúlyt. És ez kulcsfontosságú. Ugyanis ha az így létrejött atommag aránypárok eltérnek attól, amit a modellek jósolnak, akkor azt észre lehet venni a kozmikus háttérsugárzásban, vagy akár az ősanyag összetételben. Ez a fajta kozmosztorzítás lehet az első nyom, ami arra utal, hogy ezek a fekete lyukak valóban léteztek. És mi van azokkal, amelyek mégsem párologtak el teljesen? Nos, van egy merész, de egyre népszerűbb elképzelés, a Planck maradványok. Ez szerint a fekete lyukak nem párolognak el teljesen, hanem egy utolsó végső töredékként megmaradnak. Olyan formában, amely már nem zsugorodhat tovább, mert eléri a természet pixenes alapegységét, az úgynevezett Planck-hozt. Ezek a Planck maradványok elképesztően kicsik és sűrűek, mondhatni a téridő utolsó morzsái. És ha valamelyik korai fekete lyuk színtöltéssel rendelkezett, akkor elképzelhető, hogy az ebben a maradványban is ott maradt. Olyan ez, mint egy lezárt üvegcsében elrejtett illat. Nem érezni, nem látni, de ott van.
És itt jön a tudományos sci-fi határán billegő gondolat. Ha ezek a Planck maradványok valóban léteznek, és tömegük a megfelelő tartományban van, akkor ők maguk lehetnek a sötét anyag részecskéi. A láthatatlan tömeg, amit az univerzumban érzékelünk, nem valami új részecske lenne, hanem az univerzum legelső fekete lyukainak kvantumhamvai. És ha közülük néhány valóban színes maradt, akkor talán interakcióba léphet az anyaggal, például az atommagokkal, ami észlelhetővé tenné őket. Talán egyszer majd építünk egy detektort, amely képes észrevenni ezt a finom színlenyomatot. És ha sikerülne, az olyan felfedezés lenne, ami megváltoztatná az univerzumról alkotott képünket. Mert akkor nem csak a fekete lyukakról tanulnánk meg valami újat, hanem azt is, hogy az első másodperc ezredrészében az univerzum valóban színes volt, méghozzá a szó legmélyebb kvantum értelmében. Hogyan helytőzhetnek ezek a színes fekete lyukak ma is az univerzumban? Végleg eltűntek, vagy csak jól elbújtak? Joggal merül fel a kérdés, ha ezek a kvantumszínes fekete lyukak valóban léteztek, akkor miért nem látjuk őket ma? Hová lettek? Vagy még pontosabban lehetséges, hogy valahol még mindig köztünk vannak, csak nem tudjuk őket észrevenni. Nos, az egyik legizgalmasabb válasz erre egy elmélet, amely szerint ezek a fekete lyukak soha nem párologtak el teljesen. Ez az úgynevezett Planck maradvány hipotézis. A lényege, amikor egy fekete lyuk annyira kicsire zsugorodik, hogy eléri a természet legkisebb hosszúsági egységét, a Planck-hozt, akkor megáll. Nem párolog tovább, nem tud. Azon a ponton a téridő már kvantált, darabos, pixeles, mint egy Minecraft világ. Nincs kisebb lépés. Ez a megállt fekete lyuk maradvány úgy viselkedik, mint egy örökkévaló gravitációs pont. És ha az univerzum hajnalán rengeteg ilyen fekete lyuk keletkezett, márpedig elméletileg tényleg keletkezhetett, akkor ezek a Planck maradványok még ma is itt lehetnek körülöttünk. Láthatatlanok, hangtalanok, súlyosak, és tele vannak titkokkal. És most kapaszkodj, ha ezek közül némelyik színtöltést is hordoz, akkor a mai napig ott hordozzák magukban az univerzum első pillanatainak kvantumlenyomatát. Ezek lennének a színes Planck maradványok, talán a legkülönösebb tárgyak, amiket az emberi elme valaha is elképzelt. De ha léteznek, miért nem látjuk őket? Hát épp ez az, a legtöbb fekete lyuk, ha ilyen kicsi, akkor gyakorlatilag észrevehetetlen, sem fényt nem bocsát ki. Sem gravitációs hatása nincs olyan erős, hogy kiemelkedne a háttérből. Olyanok, mint a téridő zseppecsétjei, ott vannak, de alig érezhetően. Viszont ha vad színtöltésük, akkor, és ez a reménysugár, interakcióba léphetnek az atommagokkal. Ugyanis míg a sötét anyag legnépszerűbb modelljei szerint a részecskék semmivel sem kölcsönhatnak a gravitáción kívül. Egy színes fekete lyuk Planck maradvány elméletileg kapcsolatba léphet a kvantum színteret hordozó részecskékkel, például kvarkokkal és glónokkal. Ez azt jelenti, hogy megfigyelhetők lennének, ha lenne megfelelő detektorunk. Ilyen berendezést ma még nem tudunk építeni, de az elmélet ad egy célt, olyan érzékeny eszközt létrehozni, amely képes észlelni a legapróbb kvantum interakciókat is, amelyeket ezek az ősi fekete lyuk maradványok keltenek. Egyes kutatók már felvetették, hogy ha a színes Planck maradványok tényleg léteznek, akkor lehet, hogy átmennek a Földön minden nap, csak nem vesszük észre. Lehet, hogy nyomot hagynak az atommagok szerkezetében, például rendellenes bomlások formájában, vagy hogy gravitációs hullámokat keltenek, bár olyan frekvencián, amit a mai műszereink még nem hallanak meg. És ha valaha sikerülne detektálni egy ilyen jelet, az olyan lenne, mint egy készfogás a világegyetem születésének pillanatával. Egy üzenet a múltból, amely azt mondja, igen, valaha létezett szín a feketeségben. A színes fekete lyukak tehát lehet, hogy már nincsenek jelen aktív formájukban, de kvantumhamuik ott szunnyadhatnak a háttérben.
láthatatlanul, de nem hatástalanul. Talán a galaxisok peremén, talán a föld alatt, talán most is átsuhan egy a szobádon, egy parányi színes múltfoszlány, amely már nem is emlékszik, milyen volt izzani a kvark-gluonplazma tüzében. A kérdés már nem az, hogy léteznek-e, hanem az, hogy megtaláljuk-e őket, mielőtt elfelejtjük, hogy valaha kerestük. Miért lehet ez az elmélet mégis fontos? Mit jelentene számunkra, ha a fekete lyukak valóban színesek lennének? A színes fekete lyukak gondolata elsőre inkább tűnhet kozmikus művészkedésnek, mint valódi tudománynak. Egyfajta kvantumesztétika, piros, zöld, kék gravitációs örvények, amikben színtöltés rezeg. De a valóság az, hogy ez az elmélet nagyon is komolyan vehető. És ha igaz, már pedig több fizikus szerint legalábbis nem kizárható, akkor radikálisan átírja, amit a világegyetemről gondolunk. Kezdjük a legegyszerűbb kérdéssel. Mit árulna el rólunk az, ha valaha léteztek ilyen fekete lyukak? Először is azt, hogy az univerzum születése sokkal vadabb volt, mint azt eddig hittük. Nem csupán kaotikus, forró és sűrű, hanem kvantumszinten is aszimmetrikus. A kvark-gluonplazma nem volt tökéletesen homogén, hanem apró színingadozásokkal volt teleszórva. És ezek az ingadozások, ha valóban létrehozták a színes fekete lyukakat, emlékeztek a világ legelső rezdüléseire. A téridő szerkezete tehát nem steril volt, hanem impulzív, játékos és talán szeszélyes. Másrészt, ha ezek a fekete lyukak tényleg hatással voltak a nukleoszintézisre, vagyis az elemek keletkezésére, akkor ez azt jelenti, egy kvantumgravitációs esemény befolyásolta a kémiai világunk összetételét. Ez olyan, mintha egyetlen festékcsepp változtatná meg az egész galéria színvilágát. Egyetlen színes fekete lyuk talán elég volt ahhoz, hogy máshogy alakuljon a hélium-lítium arány, és ezáltal másként alakuljon az egész későbbi csillagfejlődés. És ez már nem elméleti bohóckodás. Ez megfigyelhető következmény. A tudomány itt kezd igazán élni. De az igazi nagy dobás még csak most jön, a sötét anyag kérdése. Ha valóban léteznek Planck maradványok, és azok között vannak olyanok, amelyek kvantum színtöltést hordoznak, akkor végre lehetőségünk nyílik detektálni őket. Mert míg a teljesen semleges maradványok láthatatlanok, a színesek elméletileg képesek interakcióba lépni az atommagokkal. Akár laboratóriumi körülmények között is. Ez lehetne a sötét anyag első fogható jele. Egy kopogás a háttérből. Egy árnyalat, amit még nem érzékeltünk. És végül van itt valami mélyebb is. Egy gondolat, amit nem lehet elhallgatni. A világegyetem nem csak hatalmas és sötét, hanem talán sokkal árnyaltabb is, mint eddig sejtettük. Ha léteznek színes fekete lyukak, az azt jelenti, hogy a legvégső határon, az esemény horizonton belül is működik a kvantummechanika. És nem csak mint matematikai trükk, hanem mint valódi, mérhető tulajdonság. Ez pedig azt sugallja, hogy a gravitáció és a kvantumfizika közti híd valóban létezik. Talán még nem értjük, talán csak a túlpart ködét látjuk. De a színes fekete lyukak, mint apró világító tornyok, megvilágíthatják az utat. Egy nap talán rájövünk, a kvantumgravitáció nem csak a fekete lyukak kérdése, hanem az egész világegyetem lényege. És hogy miért fontos ez nekünk, embereknek, itt a Földön? Mert minden válasz, amit az univerzumról kapunk, visszahat arra, hogyan gondolkodunk önmagunkról. Ha a fekete lyukak valóban színesek lehetnek, akkor talán mi sem vagyunk olyan fekete-fehérek. Talán a valóság, és benne mi is sokkal összetettebb, mélyebb és árnyaltabb, mint ahogy a tankönyvek sugallják. És talán ez a tudomány legnagyobb ajándéka. Nem egyszerűsít, hanem mélyít. Nem megnyugtat, hanem kíváncsivá tesz. Nem zárja le a kérdést, hanem újakat nyit meg, pont, mint egy jó fekete lyuk, kívülről zártnak tűnik, de belül lehet, hogy az egész univerzum elfér benne, színesen.
Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben az igazán különleges utazásban, a fekete lyukak mélyére, ahol a sötétség ellenére mégis színek vibrálnak. Ha eddig azt hitted, hogy a világegyetem fekete-fehér, talán most sikerült egy új árnyalatot felvillantani, kvantum szinten természetesen. Nagyon kíváncsi vagyok, te mit gondolsz erről az egészről? Elképzelhetőnek tartod, hogy léteztek, vagy akár ma is léteznek színes fekete lyukak? És vajon tényleg nyomot hagyhattak az univerzum fejlődésén? Írd meg a gondolataidat kommentben, beszélgessünk róla. A legjobb kérdések vagy észrevételek gyakran új videókat is inspirálnak, szóval minden hozzászólás számít. Ha pedig úgy érzed, hogy ez a fajta tartalom értéket ad, tudományosan pontos, de közérthető módon, akkor örömmel látlak csatornatagként is. Támogatásoddal még több ilyen mély és izgalmas témát tudok feldolgozni. Ráadásul így exkluzív tartalmakhoz is hozzáférhetsz. Ne felejts el feliratkozni, és ha nem akarsz lemaradni a következő tudományos kalandunkról, nyomd meg a kis harangikont is. És ha most van egy kis időd, nézz körül a csatornán. Rengeteg érdekes videót találsz még, a kvantummechanikától egészen az emberi tudatig. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.